Jó napot! Ez olyan tévétől tesznek? Igen, egy helyi tévét. Mit szól a helyi tévé? Mit szól az, hogy újra kijöhet a víz ide? Hát annyit tudok mondani, hogy hát lehet, hogy nem fog kijönni a víz, mert hogy mondjam, lehet, hogy nem biztos, hogy kibőszni. Ha a lassú árvíz kimegy, ha lassú árvíz védelem, tehát a lassú elmegyen, akkor a víz elmegy. De a gátvédelem az már nem mindegy. Na most olyan van, hogy tehát maga a gátvédelem az speciális téma. Ott olyan van, hogy hát meg kell erősíteni a gátakat, tehát összvonalba, tehát lehet tószegig, minden felfele fel, ezzel biztos, és az nem, ez erősítéssel kapcsolatosan a gátvédelem az olyan, hogy a lent és fönt mindenütt meg kell erősíteni, lényegében az van. Na most a másik az, hogy elnézést. Jó, köszönjük szépen.